Az elején a hangszernek a külseje izgatott, foglalkoztatott, tehát egy zongora fedélre festett kép azért az egy elég különös jelenség, bár csináltak ilyet a történeti időszakukban. Később aztán a belső mechanika, a szerkezetek és a billentyűzet az, amit használtam a munkáimban. Barabás Márton idén tölti be 70. életévét. Ebből az alkalomból a Műcsarnokban rendeztek kiállítást életművének meghatározó darabjaiból Visszaszámlálás címmel. A képzőművész vonzódása a zenéhez és az annak előállításához szükséges mechanikai megoldásokhoz közismert, de festményei, valamint kottákból és könyvekből készült installációi is világszerte ünnepelt művésszé tették. A kifinomult és lenyűgöző kidolgozottságú művekből álló tárlat egészen február 13-áig várja a látogatókat. Amikor a zongora tömegtermelése zajlott, akkor keletkezett annyi hangszer, aminek az életkora mostanra véget ér, kidobják őket, kinőtte a család, felhangolhatatlan, sok-sok egyéb oka van annak, hogy ezek már nem használhatóak tovább hangszerként, és akkor találnak engem meg, hiszen azért többfelé volt kiállításom itt Magyarországon is, határon túl is, külföldön is. Például Frankfurtban egy hangszerkészítő műhely egy részét el tudtam hozni, ott voltam egy ösztöndíjjal, és örömmel adták nekem azt, az egész autó tele lett ilyen alkatrészekkel. A 80-as évekből van Barabás Mártonnak egy műve, Visszaszámlálás a címe. Ez a mű sok mindent előrevetít az életmű későbbi folyamányából, a későbbi alakulásából, de talán az is benne van, hogy Barabás Márton most ünnepli a 70. születésnapját az elkövetkezendő hónapban, és ez egyfajta olyan összegzés, egy olyan számvetés, ez a kiállítás, ami valóban egy 4,5 évtizedes életműre tekint vissza. És azért 45 év képzőművészeti, alkotói tevékenység az igenis egy nagyon nagy idő. És ezt így egyben látni, ez egy olyan számvetés, ami lehet, hogy elindít egy olyan folyamatot, ami egy művész életében egy utolsó folyamat, amikor visszaszámlál, és ez is egy új lehetőség számára, az alkotás egy új lehetősége. Itt látható a műcsarnok apszisában 9 zongorafedélre festett kép, ami tulajdonképpen a festészeti munkásságomnak a történetét is jelenti, hiszen minden időszakban, a kezdetiben, a posztmodernben és a későbbiekben is igyekeztem egy-egy zongorafedőre vagy néhány zongorafedőre festett foglalatot produkálni, és ezek érdekes, hát ilyen stációállomásként láthatók az apszisban. Ez az egyik legutolsó munkám. Itt a zongora billentyű és a hurlefogó szerkezetből keletkezett egy újszerű összefüggés. Korábban csináltam már olyan szobrot, ahol egyetlen ilyen elem van csak a szoborban, és hát mint egy ilyen végtelen jelre felsorolódik a billentyűzet, és hát egy paradox helyzet keletkezik. Ez a furcsa bizonytalanság, ami ennek a háromnak az együttes szerepeltetéséből keletkezik, ez az, ami engem érdekel, vagy érdekelt, tehát a lebegés, az elmozdulás, a véletlenszerűségből előálló új rend, szinte lehetetlen statikai helyzet, ez az, ami fölkelti a figyelmet a nézőkben is, és megpróbálnak utána gondolni, hogy vajon mit akart ez a művész, és ezt hogyan próbálta megvalósítani. Ugye a magyar művészet helyzetét jellemzi egyfajta periférikus lét. Tisztelet a kivételnek, vannak olyan kortárs művészek, akik
akik megjelennek a nemzetközi mainstream között, vagy legalábbis valamilyen módon ott képviselve vannak. Úgy gondolom, hogy sokkal gyakoribb, és Márton esetében is így van ez, az alkalmi együttműködés bizonyos külföldi intézményekkel, vagy kiállításokkal, vagy eseményekkel. Az ő legfontosabb nemzetközi beágyazottsága az a könyvműveinél jelentkezik. A leselejtezett, már nem használható elszakadt kottákat használom, és építek belőlük könyvtesteket és könyvtárgyakat. A kottakönyveket, azokat részben kottaboltokban vásárolom, részben pedig Bősze Ádám antikváriumában kapom. Hozzá hagyatékok kerülnek, és a hagyatékoknak azt a részét, amit a zenészek tudnak még használni, azokat ő megtartja, újra köti. De amik tönkrementek, azok papírdobozban várják jobb sorsukat. Ilyenkor szokott nekem szólni, vagy én keresem őt, és akkor ezekből mazsolázok, választom ki azokat a kottalapokat, amiknek a mentén én úgy gondolom, hogy tudok valamilyen érdekes könyvtárgyat létrehozni, vagy amiknek a könyv borítójára felhelyezésével tudok valami új dolgot létrehozni, régi új dolgot. Szerintem maga az alkotó tevékenység az hatott ki én rám, és szerintem nővéremre és öcsémre is. Tehát azt láttuk, hogy otthon papa a műterembe fest, zongorákat szed szét, szobrokat készít, és hogy ezzel telnek a napjai, és hogy ez nem egy hobbi, hanem ő erre föltette az egész életét, és hogy így menedzseli az egész felnőtt életét a gyerekneveléstől, a család eltartásáig, igazából mindenben. És azt hiszem, hogy ez egy bátorságot adott nekünk is arra, hogy valahogy erre az útra lépjünk. Alapvetően apám műveiben a zongora van jelen, de amikor nem is tudom, még a 80-as évek, 90-es évek elején akkor még készített olyan műalkotásokat, amikben részfors hangszereket is használt, tehát volt otthon nálunk ilyen kiszuperált harsona trombitából egy jó pár darab, és én még mielőtt elkezdtem trombitálni zeneiskolába, én azokkal ott már otthon tudtam játszani, meg megfújtam őket, meg játszottam rajtuk. Egy kicsit elvontabb részében pedig valahogy a repetíció az, ahogy ő csigákban, körformákban gondolkodik. Ebben szerintem nagyon benne vannak azok a zenék is, amiket hallgatott otthon, amiket én is hallottam így ő általa, és aztán pedig később én, mint zenealkotó ember elkezdtem ezt a loopolást használni, ami pedig egy nagyon erős analógia erre. Elég sok zenét írtam, ami ilyen megszólalású, és ezek a dolgok visszahatnak a zenekari zenékre is. Azt hiszem, hogy ez egy ilyen tagadhatatlan kötelék, hogy valahogy a világról való gondolkodásban, vagy akár csak a zenéről való gondolkodásban azért van egy olyan közös gyökerünk, ami így letagadhatatlan, és hát azok a zenék, amik szóltak otthon, amikor én gyerek voltam, azok mindenképp kihatnak arra, amilyen zenét aztán később csináltam, vagy csinálok.